Az európai vadmacska Felis silvestris rendkívüli mértékben hasonlít az egyik leggyakrabban tartott házi kedvenchez, a házi macskához. Bár vannak jellegzetes eltérések, többek között bunda mintázatban, a tömött gyűrűs farokban és zömök testalkatban. Elkülönítésüket nehezíti, és egyben a vadmacskát is jelentősen veszélyezteti, hogy a vadmacska és a házi macska között keveredés, hibridizáció tapasztalható. Amennyiben a vadmacska állomány erős és összefüggő, emellett kiterjedt élőhely is rendelkezésre áll, az egyedek egymással könnyen találkozhatnak. Ilyenkor nem keresik házi macskák közelségét, sőt, üldözik őket. Egy 4 vonalból kirajzolódó minta látható, melyek házi macskánál általában párhuzamosak, a vadmacskánál nem. Színe. A vadmacska általában szürkés vagy sárgásbarna círmos. Ezt hívjuk vadmacska színek. A házi macskák sokkal szürkébbek, a vadmacskák mundájában kisméretű fehér foltok fordulnak elő. A különbnél a torkon vagy a mellkason, a házi macskánál viszont egyéb helyeken is. A vadmacskán van 4 hullámos csík a nyaki részen, 2 csík a vállon, egybefüggő csíkok az oldalon és lágyéki részen, nincsenek foltok a faron. Háton végigfutó csík, amely véget ér a faroktőnél, jól elkülönülő gyűrűk a farkon, amelyet bozontos szőr borít. Az év emlőse vadmacska Felis silvestris. A házi círmos közeli rokonát, a vadmacskát választották 2024-ben az év emlősének a vadon leső program szakemberei. A programot az Agrárminisztérium és a Hermann Ottó Intézet Non-Profit Kft. Működteti, a Magyar Természettudományi Múzeum és a Fővárosi Állat- és Növénykert közreműködésével.